Csodálatosan szép napot kívánok mindenkinek, két hét után visszatértem. Ne kérdezzétek, hogy mi történt a két hét alatt, mert nem tudok rá válaszolni, egész egyszerűen elúsztam. De most itt vagyok, rengeteg új termékkel, hihetetlenül sok új minden van itt konkrétan előttem. Úgyhogy arra gondoltam, hogy szét fogom szedni részekre, mert valószínűleg nagyon-nagyon hosszú lenne a videó, úgyhogy inkább több, rövidebb részletben fogom nektek hozni a rengeteg király cuccot. Hogyha most ránéztek az arcomra, akkor egy színezett naptej és egy ajakbalzsam van rajtam. Catrice Powerful 5 Licker. Kerestem egy olyan színű színezett hidratálót, ami bejön. Valamiért nem esik jól rúst hordani mostanában. Nem feltétlenül azt mondom, hogy nyáron, hanem úgy egyébként is valamiért most nem kívánom annyira, hogy egy nagyon matt, erős rúzs legyen rajtam. Úgyhogy ez a legújabb kedvenc, a 030 Sweet Cherry színben. Nekem talán ez tetszett a legjobban, de azt hiszem, hogy 5 vagy 6 színben lehet még kapni. Nem is húzós az ára, és nagyon király. Ezen kívül viszont semmi más nincs az arcomon, ugyanis szempillaspirált fogunk kipróbálni. Színből is tudjátok már, ez nem más, mint a Maybelline Sky High szempillaspirál, amit biztos, hogy mindenki látott már TikTokon, és biztos, hogy mindenki ismer is. Viszont képzeljétek el, hetek óta vadászom mindenféle drogériában, és sehol nem találtam. Múlt héten sikerült egyetlen egy darabot venni, ugyanis ez volt az utolsó, azt hiszem egy DM-ben sikerült találnom. Ha minden igaz, akkor ettől olyan szempilláim lesznek, hogy én is össze magam, de mindjárt ki is próbáljuk. A hajamról, ha egy mód van rá, akkor ne beszéljünk. Szörnyű a helyzet. Tegnap mostam hajat, és azt hittem, hogy csodálatos, gyönyörű fürtökkel meg fogok érkezni, begöndörítettem a hajam, behullámosítottam. És valamiért nagyon nem érzem. Annyira kinőtte magát, hogy az valami hihetetlen, de a Shazy Q szállítmánnyal valami probléma van, ugyanis nagyon régóta nem ér ide, és kezdek megbalandulni a helyzettől. De ígérem, hogy ezt is nem sokára orvosolni fogom, viszont most nem ez a lényeg. Maybelline Sky High. 7,2 ml van benne. A Rimmel szempillaspirálokban, legalábbis az ilyen csomagolásosban 12 ml van. Most néztem meg a Benefites Roller Lash szempillaspirálomban 8,5 g van, és erre is azt írja, hogy 8 g. Inkább a kevesebb felé hajlik, és az ára 2500 forint, legalábbis én ennyiért vettem. Nem túl drága, de nincs is benne olyan extrán sok. Arra gondoltam, hogy többféle tesztet fogunk vele csinálni, ugyanis annyira isteníti mindenki, hogy ki szeretném próbálni többféleképpen. Az első kör, az, ha jól sejtem, akkor úgy fog kinézni, hogy göndörítés nélkül ki fogom spirálozni az egyik szempillámat úgy, ahogy normál esetben spirálozom, tehát az aljától a végéig, és megpróbáljuk egy kicsit felépíteni a fedést. A másik oldalon pedig a TikTokos kedvencemet fogjuk csinálni, amikor három részben spirálozott ki a szempillának. Először tudjátok csak a végét, aztán a középső részt, utána pedig az aljától a végéig. Kicsit közelebb hozott titeket, és kezdjük el. Ilyen közelről mindent is láttok. Tehát, itt van a kefénk, amit ha megnéztek, egyértelműen egy szilikon sört és kefe, kifejezetten a rövidebb oldalon áll. Amivel nincsen problémám, ugyanis az egyik nagy kedvencem a Roller Lash is hasonló sörtékből áll. Na lássuk! Először csak teljesen hétköznapján. Pont valamelyik nap próbálgattam pár szempillaspirált kamerán kívül. És állapítottam meg, hogy nagyon nagy különbségek vannak ám márkán belül is. Nagyon kis rugalmas a keféje, látjátok, hogy mennyire hajlik.
Egyébként szép. Elsőre, amennyit ebből látok, tetszik, és ami nem mondom, hogy fura, nyilván friss, most lett felbontva, de nagyon nedves. Maga a festék, amit felkensz a szempilláidról. Nagyjából megszáradt, lassan, nem vízálló, legalábbis ez, amit én vettem, nem. De van belőle vízálló is. Nyilván az sokkal gyorsabban szárad, mint ez. Oké. Mondjuk azt is be kell valljam, hogy ez az oldalam sokkal szebb, szempillailag, mint a másik, de jelenleg így néz ki. Most a bal szememre felviszek még egy réteget. És jött még egy a jobb oldalamra is. Nekem bejön. Gyorsan kispirálozom az alsókat is. Egy kicsit túl új és több spirált visz fel, talán, mint szeretném, de határozottan hatalmasak az alsó pilláim tőle. Amíg teljesen megszáradok, megnézzük, hogy mi ígérnek az oldalon. Hosszabbító és dúsító hatás, keskeny, rugalmas kefe, bambuszkivonatot és különleges rostokat tartalmaz erős és hosszú pillákért. Innovatív technológia a szempillák jelentős dúsításáért és hosszabbításáért. A keskeny, rugalmas kefe minden szempillát egészen a tövektől ragad meg, és eddig nem látott mértékig hosszabbít meg. Nekem egyébként tetszik. Nagyon sokan írták, hogy feleslegesen sokat maszatol. Azt én nem feltétlen látom. Szerintem az teljesen rendben van, és az alsó szempilláim szerintem óriásiak. Majdnem felér. Mossuk le gyorsan, göndörítsünk szempillát, és nézzük, hogy úgy milyen az eredmény. Na, le vagyunk mosva. Nem volt a legkönnyebb egyébként lemosni, de sikerült. Jöjjön ez a szempilla göndörítés. Na lássam, hogy oszlik meg a nézőtábor, ki az, aki göndörít szempillát, és ki az, aki nem. Illetve, amíg ugyanúgy felviszem a szempillaspirált mind a két szempillámra, mint az előbb, írjátok le nekem a kedvenc szempillaspirálotokat, vagy spirállaitokat, legyen az olcsó, drága, nem tudom, új, régi, mindenre kíváncsi vagyok. The bar.
It's already like 3 o'clock in the morning. We standing in the middle of the parking lot drunk as shit. She talking about, let's go back to the car. I got a six pack in the trunk. I'm like, right? You know me, but you don't be. Better back the fuck up off me. You soft G, I'm the boss B. Trying to double cross me is costly. Yeah, I'm the coldest, and you know this. When I wrote this, I was focused. Now I'm laughing and I'm walking. Ain't got time for the talking. You hoping and wishing that I ain't gonna start with the dissing. You holding. Az alsó díleimat most nem spirálozom ki, mert igazából nincsen semmi lényege a kis kísérletünk szempontjából, viszont ahogy látjátok, a baloldali szempillám nem tud viselkedni, és egyáltalán nem tartotta meg a göndörítést. A jobboldali ellentétben nagyon-nagyon szép. Göndörítve ez a szempillaspirál szerintem nagyon szép. Ha próbáltátok, akkor várom a véleményeket, de én beállok a sorba a többiek mögé, és azt mondom, hogy ez egy nagy igen, és biztosan fogom még használni, sőt, biztosan sokat fogom használni. Az kérdéses, hogy mennyire tartós, mennyire bírná mondjuk ezt az elmetemet, 35 fokot, ami mostanában szokott lenni, de így első próbára nagyon tetszik. Úgyhogy várom a véleményeket, mindenről, amiről beszéltünk, a hozzászólásokat komment részlegbe. Ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, ha nem tetszett, akkor diszlájkoljátok. Iratkozzatok fel erre a csatornámra, hogyha tetszenek az ilyenfajta tartalmak, illetve nem sokára folytatom a vlogolást is, a vlog csatornámra is iratkozzatok fel, hogyha azokat szeretitek jobban. Még egyszer köszönöm szépen, hogy itt voltatok, a következő videóban találkozunk. Sziasztok!